Alaposan kikérdezik a donornak készülött ezen a néhány héttel ezelőtt készült felvételen az Országos Vérellátó Szolgálat szekszárdi munkatársai. Már akkor is szigorúbb szabályokat betartva dolgoztak a véradás helyszínén, ami az elmúlt héten tovább szigorodott. Már a vérgyűjtés helyszínére sem engedjük be azokat, akiket bármilyen szempontból kockázatosnak tartunk a koronavírus fertőzést illetően, tehát vagy külföldön járt, vagy tapasztalt magántüneteket, vagy kontaktusba került olyan személlyel, aki később koronavírus pozitív lett. Ez éppen azért, hogy maga a véradás helyszíne az a lehető legbiztonságosabb legyen. Mindezt azért teszik, hogy a donorok ne fertőződjenek meg, és ők se betegítsenek meg mást. Koronavírus szűrést azonban nem végeznek véradáskor, de erre nincs is szükség a szakember szerint, mivel a koronavírus cseppfertőzéssel terjedő betegség. A vért nem befolyásolja, mert ez a vírus, ez transzfúzióval nem átvihető. Tehát a beteg biztonságban van. A kockázatot az jelenti, hogy ha valaki, vagy belépő donor a többi donort, vagy esetleg a személyzetünket fertőzni meg. Éppen ezért tünetes emberek szóba sem jöhetnek. Jelentősen csökkent a véradók száma a koronavírus járvány miatt országos szinten. A napi 1500 ember helyett 1000-en 1200-an adnak vért, ám a szakember szerint a kórházakban is kevesebb vérre van most szükség, mivel csökkent a beavatkozások száma. Kihangsúlyozta, ennek ellenére az Országos Vérellátó Szolgálat mindent elkövet a betegellátáshoz szükséges vérmennyiség biztosításához. Nem cégekhez települnek ki, hanem minden városban fix véradási helyszíneket alakítanak ki, ahol hosszabb nyitvatartással várják a véradókat. A szekszárdi területi vérellátóhoz például továbbra is be lehet menni vért adni, időpontot is lehet foglalni a szolgálat honlapján. Nagy Sándor kihangsúlyozta, a kijárási korlátozás alól mentesülnek a véradók, vagyis a véradás időpontját tartalmazó e-mail SMS igazolásnak minősül majd. A véradásra nem vonatkozik a korlátozás.